Már a második percben védenie kellett Lovrencic lövését a Gyirmóti kapusnak az MB2 nyugati csoportjának szombati rangadóján. A piros-feketében játszó pécsiek folyamatosan nyomás alatt tartották a vendég Gyirmót kapuját. A 8. percben Törtei lövését védte Boros, 10 perccel később pedig Regedei ugratta ki jó ütemben Stojanovskit, aki fölé lőtt. A 22. percben szép támadást vitt végig a PMFC, Schulz a bal oldalon ugratta ki Kvekveskirit, aki pontosan ívelt középre, a védő mögül kibújó Lovrencic pedig a jobb felső sarokba fejelt. A pécsi csatár fejese védhetetlen volt. 2 perccel később újabb gólt szerezhetett volna Lovrencic, de lövése centikkel a kapufa mellett zúgott el. A 36. percben Kvekveskiri ezúttal a jobb összekötő helyéről veszélyeztetett, lövése a vendégkapu jobb kapufáján csattant. 3 perccel később már pontosabban céloztak a pécsiek, egy kontratámadás végén Lovrencic vezethette rá a védőkre a labdát, és 14 méterről kilőtte a jobb alsó sarkot. Az erős és pontos lövés a kapufáról vágódott a kapuba. A fordulást követően is lendületben maradt a hazai csapat, sőt, az 50. percben újabb gólt szerzett. Ezúttal is Schulztól indult az akció, aki a jobb oldalon szöktette Nagy Olivért. A frissen beállt pécsi támadó középre adott, ahol az érkező Kvekveskiri nem hibázott. 1 perccel később Simon Falvi szemfüles megoldást választott, emelése azonban nem csak a kint kószáló Boros, hanem a kapu fölött is elszállt. Az 58. percben Nagy Olivér 20 méteres lövését védte a vendégkapus, 5 perccel később pedig Dibusz hárította a túloldalon Laki lövését. A 70. percben újra Nagy Olivér próbálkozását kellett hárítania Borosnak. 7 perccel később szépített a Gyirmót. Weitner a védőkre akarta pattintani a labdát, de a lábak között középre gurult a játékszer, amire a frissen beállt Tóth Norbert csapott le, és közelről a pécsi kapuba vágta a vendégek szépítő találatát. A végén még Lovrencic lőhetett nagyjából 19 méterről, de lövése célt tévesztett. Ezzel együtt a pécsi együttes lendületes, motivált és főleg az első félidőben közönségszórakoztató támadó focit bemutatva magabiztosan győzte le egyik legnagyobb riválisát, és diadalával átvette a vezetést a tabellán. Túl vagyunk a Gyirmót elleni rangadón, győzött a csapat. Mennyire volt magabiztos ez a 3-1-es siker? 3 nap után nem tudtunk úgy cserélni, hogy kellett volna. A cserék inkább leültették a csapatot, mint hogy felhozták volna, hát ezen nagyon sokat kell dolgozunk. Sajnos most nem voltak más cseréink, csak ez a 6 ember, aki most volt sérülések miatt, de az első 2 gólunk előtt 2 gyönyörű támadást nem fejeztünk be góllal, ami kijátszott gyönyörű akció volt, azt be kellett volna rúgni. De utána rúgtunk 2-t, úgyhogy és hogyha a Schulz az utolsó percben berúgja azt a borzasztó nagy helyzetet, ami nagyon nagy helyzet volt, majd a DVD megnézem, és akkor már jobban fogom tudni, de 1000%-kal ott láttam a lábán a labda, és még miért kellett neki átvenni, hát ezt csak ő tudja. De a 3-0 utáni játékunk azon el kell gondolkodni, mert így cserélni, tehát így bemenni a cserejátékosoknak, ahogy bementek, így nem szabad bevenni. Érdekes helyen kezdett a grúz vendégjátékos Kvekveskiri, aki bal oldalon előjátszott, és azt gondolom, hogy meghálálta ezt a bizalmat, hogy oda helyezte a mester. Hogy jött ez az ötlet, hogy ő ott játszon? Csak ott tud játszani, mert egy nagyon heves vérmérsékletű játékos, és ha belül játszik, akkor annyit faltól 10 perc alatt kiállítják. Most viszont bennmaradt és gólpaszt is adott. 2 gólpaszt adott és rugott egy gólt. Tehát ennél többet nem kell tenni egy játékosnak, aki most játszott először nálam. De hát ebben most egy 3 hetes munka van abban, hogy ma tudott játszani. Úgyhogy benne is fog maradni a csapatba, aztán majd meglátjuk, hogy mit fogunk tudni csinálni. De amit ma játszott, az nagyon-nagyon jó volt. Jövő hét tud ennél jobban is játszani. Egy jó futballista, csak mondom, egészen más vérmérsékletű ember, ővele másképp kell bánni, mint a többiek. A cserék, ahogy említette a mester, bizony egy kicsit visszafogták a csapatot. Mi ennek az oka? Hát ha én megmondanám, hogy mi az oka, akkor megsértődnének az emberek. Mondjuk azt, hogy rosszul cseréltem. Nincs okom, nem is tudok más mondani, tehát én azt magamra vállalom, rosszul cseréltem, csak nem volt más csere. A közönség régóta nem hallott tapsal, köszönte meg a csapat munkáját, ez mit jelent? Hát semmi különöset, hát örültek, örülök, hogy örültek, hát ez jó hallani, meg jó átélni, de hát ez már most arra kell készülni, hogy hogyan tudunk nyerni jövő hét vasárnap. Hogyan értékelhető a mérkőzés? Egy riválistól, egy rangadón szenvedett vereséget most egy Gyirmót? Hát ez benne volt a meccsben az elején. Nekünk voltak lehetőségeink, mi nem játszottuk le őket, a Pécs meg szépen lejátszotta a lehetőségeit, és így 3 gólos előnyre tett szert. A második félidőt már sajnos nem tudtuk úgy kihozni, hogy el tudjunk vinni egy pontot.
Ez a pontvesztés, ez a 3 pont elvesztése mennyire befolyásolhatja a bajnokság végkimenetelét? Hát egyelőre még szerintem tehát semennyire. Még nagyon sok meccs van hátra, úgyhogy most már csipegetnünk kell a pontokat. Önök is elszenvedték a második vereséget, mennyi fér bele a Gyirmótnak? Hát, hogy mennyi fér bele, az majd a végén kiderül, de hát mindig kevesebb természetesen. Fejjel és lábbal is eredményes voltál, neked melyik gól tetszett a jobban? Hát igazából mind a kettő, és mind a kettő nagyon értékes volt. Mi szereztük meg a vezetést, és utána nem is engedtünk ki. Tehát az első 20 percben kicsit úgy éreztem, hogy kicsit ilyen egyen értékű a játék, és utána megszereztük a vezetést, majd jött a második, úgy vonultunk el a szünetre, és utána megint sikerült még egy gólt rúgnunk, amivel megnyugodott a csapat. És hát egy elkerülhető gólt kaptunk, ami után egy kicsit mintha megijedtünk volna, de hál' Istennek 3 pont a zsákban.